Üdvözöllek! Ma ismét a kereskedők pszichológiai trükkjeiről fogok beszélni. Az előző részben a Black Friday kapcsán már bemutattam nektek 7 darab pszichotrükköt, amit felhasználnak a kereskedők. Most innen folytatjuk, maradj velem, és megtudhatod, hogy hogyan próbálnak rávenni a vásárlásra. A 8. dolog, amire felhívom a figyelmedet, ez megint nem fog meglepni, nagyon hétköznapi dolog, ez a vásárlási élménynek a fokozása. Ha bemész egy boltba, kellemes háttérzene szól, karácsonyi dekoráció van, és úgy megnyílik az ember pénztárcája. Van ennek viszont egy olyan szelete, amire talán nem gondolsz, ez pedig az illatmarketing. Ez akár a karácsonyhoz is köthető, hogy valami jó kis fűszeres, süteményillat terjeng például, de meg fogtok lepődni, bankok is használják. Tehát például az egyik legnagyobb magyar bank is tudatosan használja az illatmarketinget. Ha betérsz egy bankfiókba, és kellemes illatot érzel, akkor ez nem a melletted lévő hölgy parfümje, hanem az adott banknak az illata. A 9. pszichológiai trükk a felsorolásunkban ez a horgonyhatás, ami azt jelenti, hogy ha egy terméknek az eredeti ára 10 000 forint volt, akkor ezt áthúzzák, és nagybetűkkel kírják, hogy 7900 forint, most csak 7900, de látod, hogy 10 000 forint volt az eredeti ár. És lehet, hogy ez a 7900 forint is egy relatíve magas ár azért a termékért, de mégis mivel látod áthúzva azt a 10 000-et, így az az érzetet támad, hogy a 7900 az már egy nagyon jó ár. Épp ma beszélgettem egyik kollégámmal autóvásárlásról, és velem most, hogy veszem fel ezt a videót, így pont eszembe jutott ez a szám, hogy az autó, amit vásároltam, az listáron 20 millió, de olyan akciók voltak, hogy 16 ér vettem meg. Na most 16 millió sem kevés egy autóért, de mégis az az érzés volt bennem, hogy megsporoltam 4 milliót, tehát ez a horgonyhatás, hogy van egy magas listaár, és egyébként meg a céges ügyfeleknek olyan flotta kedvezményekkel adnak 20% kedvezményt, ez mégis egy ilyen jó hatást kelt a vásárlókban. Ugye autóvásárlásnál elég komoly milliókról van szó, és ott megszokott, hogy akár, hát még a 20% azért az lakossági vagy ilyen átlag ügyfeleknek, ahol nem nagy flottákat vásárolunk, azért az ritkább, de mégiscsak milliós kedvezmények lehetnek egy autóvásárlásnál, és ez a horgonyhatás miatt, mivel az eredeti ár nagyon magas, ezért az az érzetünk lehet, hogy most nagyon jó vételt, nagyon jó alkut kötöttünk a kereskedővel. Következő ilyen kis pszichotrükk, amikor csomagokat raknak össze, és például egy sampont meg egy hajbalzsamot összeraknak egy ajándékdobozba, és akkor elvileg ezt kedvezményes áron kapjuk meg. Itt ezekkel az akciókkal megint nincsen semmi bajom, abban az esetben, ha egyébként minden terméket megvettem volna. De épp a napokban nézelődtem egy drogériában, és ott a kozmetikumoknál láttam ilyen kész csomagokat, és csupa olyan dolog volt mellé csomagolva, amit amúgy nem vennék meg, úgyhogy inkább megvettem külön az adott terméket, mert nem volt szükségem a felesleges hozzácsomagolt termékekre. A következő az a társadalmi bizonyíték elve. Ezt mi magunk vevők is keressük. Ez például azt jelenti, hogy a vásárlói vélemények, értékelések a termékkel kapcsolatban, ezeket közzéteszik a weboldalon, vagy akár a reklámokban, hogy milyen elégedettségi mutatóval bír az adott cég vagy termék, és ez is nagyban segíti az értékesítést. A személyre szabott ajánlatok a következő. Például, ha egy webáruházban korábban már megnéztél, vagy esetleg vettél egy olyan terméket, és az ilyen ciklikusan ismétlődő fogyasztáshoz kötődik, akkor lehet, hogy a hírlevélben, amikor úgy érzékelik, hogy elfogy az adott termék, akkor emlékeztetnek erre. Például a víztisztító készüléket, akitől vásároltam, rendszeresen fél évente küldik a hírlevelet, hogy most aktuális a csere, és nagyon profin meg van csinálva, rákattinthatok, hogyha úgy érzem, hogy én már megvettem, vagy többet vettem, és most nem akarok venni, akkor megnyomok egy gombot, rákattintok, és akkor ugrik, akkor fél évig nem piszkálnak, aztán fél év múlva megint jön a személyre szabott ajánlat, hogy akkor most vegyek újabb
szűrőbetéteket a víztisztítómba. Zseniális szerintem ez, és nagyon ügyfélbarát, tehát nem csak pszichológiailag vagy eladástechnikailag jó, hanem tényleg ez az ügyfélnek is jó, és ezek a win-win helyzetek, amiket én igazából szeretek az értékesítésben. Ezek a személyre szabott ajánlatok ugye gyakran valamilyen előző vásárláshoz kötődnek, vagy pedig érdeklődéshez kötődnek, tehát az is lehet az online világban, hogy észreveszik, hogy én nézegettem azt a terméket, rákattintottam, de nem vettem meg, beraktam a kosárba, de nem vettem meg, és ugye ilyenkor még egy kis marketinggel próbálnak rávenni a vásárlásra. A következő ilyen pszichológiai trükk, amit felírtam magamnak, most már lassan kifogyunk belőlük, nem sok van hátra, ez az emocionális érzelmi befolyásolás. Itt arra gondolok, hogy például a Coca-Cola ilyen nosztalgikus elemekkel hirdetnek karácsonykor, kellemes zene, meg ilyen boldog család, régi idők, régi emlékek felidézéshez, ez jut az eszünkbe, és ez a boldog családi pillanatok, ez is egy nagyon gyakran visszatérő eleme ezeknek a reklámoknak. És ha jól számolom, akkor még 2 vagy 3 kis trükk maradt, talán csak 2, mindjárt megnézem majd a jegyzetembe. A 14-es az a termékeknek az elhelyezése. Ha boltban vásárolsz, tehát fizikailag létező kereskedelmi egységekben, akkor úgy szokták csinálni, hogy a szemmagasságba teszik például a legdrágább borokat, és aztán lefele az egyre olcsóbbakhoz jutunk. Tehát nem mindegy, hogy hova helyezik el a termékeket, vagy ugyanez a kis trükk van, hogy a pénztárnál olyan termékeket is elhelyeznek, amit amúgy lehet, hogy nem vennék meg, vagy nem az a legvonzóbb kiszerelése az adott terméknek, de ott a pénztárnál, amíg berakom azt is. A 15. kis pszichotrükk, ez pedig a kilépéskori ajánlatok, ez az online marketingben létezik, amikor is egy weboldalon nézelődsz, de nem vásárolsz, vagy elkezded a vásárlást, de mégsem fejezed be, és mikor húzod az egeret a bezáráshoz, a kis X-hez, akkor felugrik egy pop-up ablak, hogy állj, ne menj el, ne hagyd itt a kedvezményed, és valami extra dologgal próbálnak vagy vásárlásra bírni, vagy esetleg hírlevél feliratkozásra bírni. Ez is egyébként egy nagyon jól működő technika a hírlevél feliratásnál. Hát ennyit szántam mára, remélem, hogy ezzel hozzá segíthettelek, hogy most a Black Friday, vagy akár a karácsonyi akcióknál tudatosabban tudjál döntéseket hozni, tudatosabban tudjál vásárolni. A meggazdagodás, tehát hogyha hétköznapi ember létedre milliómossá akarsz válni, hiszen ez a csatorna azért e témaköré épül, akkor 3 dologra kell igazából figyelned, 3 dolog, ami meghatározza a gazdagodásodat. Az egyik, hogy mennyit költesz, a második, hogy mennyi pénzt keresel, szerintem ez a legfontosabb, a harmadik pedig majd az lesz, hogy tudod ezt a megkeresett pénzt megtartani, hogyan tudod befektetni. Úgyhogy most ennek a 3 dolognak az egyik részét néztük át alaposabban, vagy legalábbis azt egy bizonyos szempontból megvizsgáltuk, tehát hogy tudatosan költsél, és ha lehet, akkor tartsd meg a pénzedet, mert a meggazdagodáshoz mindenféleképpen szükséges a pénzt megtartani. Én köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottál, nézd meg valamelyik következő videómat, iratkozz fel a csatornára, és további szép napot kívánok. Szia!